kémia szó az egyiptomi fekete földet jelentő kemi szóból származik. A kémia önálló ágának számít az analitika. E klasszikus ágában a mérések során az alap persze a már ismert súly, térfogat, sűrűségmérés és társaik, de az anyag titkainak feltárásához újabb és újabb eljárások csatlakoznak. A mérés itt annyiban is különleges, hogy nem csak műszerek, mérőeszközök állnak csatasorba, hanem maguk az anyagok is, amelyek egymásra hatva, reakcióba lépve árulkodnak a tulajdonságaikról, mennyiségi és minőségi viszonyaikról. A kémián keresztül jutott a tudományba a mérőoldat fogalma, az anyagok tulajdonságai szerint színüket változtató indikátorok vagy a titrálás, amikor a sav vagy lúg erősségét a közömbösítő anyag minőségével és mennyiségével mérjük. Az igen szerte ágazó témából szemezgetünk néhány érdekes magyar vonatkozást, de lássuk, miből is fejlődött ki a mai kémia. Az első kémiai eredmények valószínűleg a hölgyeknek köszönhetőek, mert közel 4000 éve már Mári palotájában, Zimri-Lim király udvarában lepárló berendezéssel készítettek illatszereket. A receptek agyagtáblákon maradtak fenn. A kísérleti kémia alapjait a körülmények tudatos beállításával Dzsábi ibn Hajján, európai nevén Gerber, úgy 1250 évvel ezelőtt rakta le Bagdadban. A tudományt sokszor viszik előre a tévedések és a cáfolataik. A földdel, vízzel, levegővel, tűzzel foglalkozó, az aranycsinálás titkát kutató alkimisták alakították ki azokat az eszközöket, amelyek aztán a modern kémia tudományában is fontos szerepet kaptak. Buda török kézre kerülésének évében a híres Paracelsus meghalt Salzburgban, és az alkimiából indulva, azzal szakítva, a pontosan mérő, számoló és mérleget használó kémiai alapjait ő rakta le. Boyle, angol természettudós, a korszerű elem fogalom megalkotója 1661-ben. Tartalmának tisztázásához azonban kellett egy gazdag hobbitudós, Lavoisier, és lám milyen fontos a mérés. Addig Stahl phlogiston elmélete dívott, azaz az égéskor elszáll az anyag éghető része, a phlogiston, és marad a nem éghető. Lavoisier állapította meg, hogy az égéskor az anyag több lesz, azaz oxigént vesz fel. De keveseknek jutott eszébe zárt térben vizsgálni az égés folyamatát és méréseket végezni. Ettől kezdve egyre több elemet találtak meg. A híres Selmecbányai főiskola volt a világon az első hely, ahol volt hallgatói laboratórium. Itt dolgozott Müller Ferenc József professzor is. Ő az erdélyi elemet, a tellúrt fedezte fel 1782-ben. Tőle függetlenül röviddel utána Kitaibel Pál is megtalálta ezt az elemet, de lovagiasan lemondott az elsőbbségről. De a dicsőséget mégis egy később jött német aratta le, Klaproth, aki széles körben kihirdette 17 évvel későbbi felfedezését. Kárpótlás, hogy a tellúrérc ma is Müllerin néven ismert. A nyelvújítás idején láz tört ki, hogy a kémiai elemeket miképpen mondjuk magyarul a tulajdonságaik alapján. Így lett az oxigénből éleny, a kálciumból mészeny, a nitrogénből légeny. A sok nyakatakert névből mégis fennmaradt például a higany. A higany és a borszesz a kémiában oly fontos hőmérsékletmérésben is szerepet játszott, lényegében napjainkig. A higanyt éppen most igyekeznek száműzni, mint egészségre káros anyagot. A higany hőtágulására építette az első pontos hőmérőt 1724-ben Fahrenheit, és skálát is alkotott hozzá. A kémia mérésekre alapozott, egyik legfőbb törvényének felismerője, bár ezt kevesen tudják, ugyancsak magyar. Ez pedig az anyag megmaradás elve. 1829-ben Lángi István a Természeti, Gazdasági és Mesterségi Esméletek Tára című folyóiratban írta le, hogy a természetben semmi sem vészel.
Mayer, akinek a törvényt tulajdonítják, csak 1842-ben jutott el a felismeréshez. Nem ritka a magyar tudománytörténetben, hogy a magyar siker babérjait más adatta le. Az anyagok elemzése, összetevőkre való felbontása, ehhez vegyi és elektrokémia folyamatok felhasználása a klasszikus kémia csúcs teljesítményeit hozták. Hazánkban igen korai időktől fogva a gyógyvizek elemzésének van nagy hagyománya, és méltán szerzett többeknek hírnevet. Az első mű 1549-ből való. A tudós orvos Werher György írt a magyar gyógyvizek hatásairól. Stocker Lőrinc budai orvos érdeme az első vegyelemzés 1721-ben. Az első kémiai szakkönyvünkben 1800-ban Nyulas Ferenc orvos írt az orvos vizek bontásáról. A magyar balneológia megalapozója a már említett Kitajbel Pál volt. Sokoldalú tudós, elsősorban botanikában jeleskedett. Tán Károly adta ásványvizeink analízisét. Munkásságának fontos eleme volt a máig használt mérőoldat faktorbeállító anyagainak, így többek között a tánsó, azaz kálciumbiodát bevezetése. A Tudományegyetem professzoraként 1872-ben a korszerű kémia épület kialakítása is fontos tette volt. Hazánkban ő foglalkozott elsőként színképelemzéssel. Newton optikai munkássága után a prizmákkal való kísérletezés, a fény szivárvánnyá bontása elterjedt. 1814-ben Fraunhofer felfedezte a nap színképében a sötét vonalakat, és a jelenséget két heidelbergi professzor, a kémikus Bunsen és a fizikus Kirchhoff értelmezte. A színkép vall az anyag tulajdonságairól, ezzel megszületett a színkép elemzés tudománya. Anélkül, hogy az anyaghoz nyúlnék, megmondom, mi van benne, lelkesedett Bunsen. Ezzel a módszerrel a nap és az állócsillagok összetételét is meg tudták mérni. A napban például új elemet fedezett fel Jansen, és el is nevezte a nap nevéről héliumnak. 1935-ben Szentgyörgyi Albert a biológiai égésfolyamatok tanulmányozásáért kapott kémiai Nobel-díjat. Kutatásának alapja, hogy kémiai mérésekkel kimutatta, hogy a hexuronsav maga a C-vitamin. A vizsgálatokhoz nem volt elegendő a néhány milligramnyi minta. A nagyobb tömegű előállítására a magyar paprika segítette. A magyar kémia egyik legsikeresebb ágazata a gyógyszerkutatás. Itt aztán valóban nagyon pontosan kell mérni, meghatározni az alkotó részeket, arányokat. A magyar gyógyszeripar megszervezői közül itt elég megemlíteni Richter Gedeon nevét. 1895-ben szerzett gyógyszerész oklevelet, megvette az Üllői úti Saspatikát, és hamarosan már az első magyar gyógyszergyárat alapította a mai gyár területének egy kis részén. A mai tudomány nagy számítógépes háttérrel, bonyolult mérő- és vizsgálóműszerekkel dolgozik. A magyar kutatóközpontok sem maradnak el a nemzetközi versenyben. Elég említenünk a mai élő hírességek közül Pungor Ernő nevét, aki a Műegyetem analitika professzoraként, majd kutatások vezetőjeként többek között az ionszelektív elektródok, az elektroanalitika és a lángfotometria területén alkotott maradandót. Híressé váltak pH mérései is. A pH a francia pouvoir hidrogén kifejezésből ered, és azt mutatja meg, milyen az anyag kémhatása, lúgos, semleges vagy savas. A savakban a pH kisebb, mint 7, a bázisokban nagyobb. A pH a hidrogénium koncentráció mértékét adja meg. 10-szeres koncentrációváltozás egy egység pH változást jelent. Beckmann a Kaliforniai Egyetemen doktorált, és egyik fontos alkotása a pH mérő műszer, amelyet Pungor Ernő is továbbfejlesztett. A kémia azért nem lett hűtlen a gyökereihez. Egyik fontos területe ma is a szépséget, az egészséges test ápolását célozza. Tehát amikor valaki a szépítő és bőrápoló szereknél a műszeres meghatározás eredményére, a pH értékre figyel, akkor is a kémia nagyjainak áldásos munkáját hasznosítja.